A pillanatok, amelyekkel egy szakmai életutat ismertek el, a Szent László ezüst emlékérmet Seszták Oszkár a vármegyei közgyűlés elnöke adta át a múlt heti ülést nyitányaként Kujbusné Mecsei Éva vármegyei főlevéltárosnak. A vármegyei levéltár igazgatója csak nem 40 évnyi helytörténeti kutatómunka és több mint 15 évnyi vezetői tevékenység után vonul nyugdíjba. Kujbusné Mecsei Éva történelem tanárként kezdte Ófehértón, majd röviddel ezután került a megyei levéltárba. Pedagógus vénáit azonban ott is kamatoztatni tudta, mondta el 35 perc című műsorunkban. Galambos Sándor kollégámmal már a munka elején úgy gondoltuk, hogy nem csak az a fontos, hogy valamit mi felfedezzünk és közreadjunk, könyvben megjelentessünk, mert akkor még ez volt a lehetőség, hanem hogy próbáljuk megismertetni, és közművelődési és levéltárpedagógiai programokat szerveztünk, és olyan műsorokat csináltunk, olyan esteket csináltunk, levéltári estekre gondolok, olyan kis táborokat csináltunk, a Múzeumfaluban kaptunk erre lehetőséget gyereknapon, hogy megnyissuk a múlt táborát, hogy a gyerekekkel is megismertethessük a szépségét a történelemnek és az ember arcosságát. Kujbusné Mecsei Éva tevékenyen részt vett Nyíregyháza történelmének feltérképezésében. Fő kutatási területe a vármegye székhely újratelepítésének időszaka, benne a mezőváros birtokosainak, a károlyiaknak a története. Elvarázsolják az embert a források. Amikor elkezdünk foglalkozni egy 18-19. század írattal, akkor az egy időutazás. És egészen más világ tárul fel előttünk, mint amit akár elképzelünk, olyan, mint egy regény, csak egy kicsit valóságosabb, hiszen ez az irat maga is a valóságot tükrözi. Nem csábította egyébként? Mert tudom, hogy van olyan kolléga, a Kovács Judit, akit ez el is vitte ebbe az irányba, nem is akármilyen szinten. Hát ahhoz olyan írói véna is kell, mint amilyen Kovács Juditnak van, hála Istennek, és általa megismerhetjük valóban a történelmet egy kicsit másképpen is. Én a hagyományosabb történetírás mellett maradtam, és leginkább arra törekedtünk, hogy azokat az írott forrásokat adjuk közre, azokat az iratokat, amelyek fontosak lehetnek a múlt megismerésébe és feltárásába. Ahogy Kujbusné Mecsei Éva fogalmazott, 20-30 évvel ezelőtt a levéltárak kimondottan zárt intézmények voltak, aztán viszont a digitalizáció által egyre nagyobb érdeklődéssel fordult a lakosság a kutatómunka iránt. Amiért be kellett jönni a levéltárba, és bizony 100 oldalt át kellett nézni, hogy megtaláljunk egy mondatot. Most a monitoron rákattintunk a keresőprogramba, és tessék, ott van, tehát sokkal gyorsabban lehet haladni, sokkal nagyobb perspektívába lehet nézni a történelmet, ami a levéltárosnak azért nagy kihívás, mert az adatokat be kell hozzá vinni, tehát ugyanúgy el kell olvasni minden forrás, csak át kell gondolni, hogy hogyan lehetne ezt a modern technika segítségével elvinni azokhoz, akiknek eddig előadást tartottunk, vagy éppen könyvet írtunk. Bár igazgató már nem lesz, kutató munkáit a jövőben is folytatja Kujbusné Mecsei Éva, aki több országos programban is részt vesz. Legújabban például az elhurcoltakról készít adatbázis többet magával, de Nyíregyháza díszpolgáraként azt is kötelességének érzi, hogy tovább kutassa a város történelmét.